Sarok, a víz nem oldja. Tényleg nem. Ja, az csak rossz. Kenyeret tegyél. Nem fog hányni, nagyon szenvedni fog. Vegyél be ebből egy kis darabot. Nem, zsír oldja. Sarok, zsír oldja. Vegyük ki az asztalra így egyből az egészet. A bűnös. De ez maga, mint a buzi. De azt mondom, hogy az oldja, te szerencsés. Na szed. Nem fog megérteni. Ez vagy, ez nagyon hülye. Na jó, én ott vagyok. Na jó, lehet még egy kis, mégis megeszünk egy kis olyan. Megérte? Megérte a hülyeség? Rossz kurva, hogy minden, ami oda kerül, a szádba veszed. Ott van egy kis fokrém, nyomjál azt. Ilyenkor úgy tudom, hogy egy nagyobb fájdalmat kell okozni valahol, úgyhogy ha a paprikát a seggedbe dugják. Ez a kapu elmélet. Kicsit vörös lettél, Sarok. Durva nagyon? Csak mert a tagnyod nyálad egybe folyik. Nyugodj, de légy szíves, eléggé paprikás lett a hangos. Ja. Hány balomban őrözt? Jó, hogy a víz nem oldja, az alkohol, az se oldja. Egyedül a izé oldja, állati zsír. Amit vezettél, Bújék! Bújék mindenkinek! Tommy, what is love? De semmi értelme nincs ez. Azt mondom, nem, az kell egy hozzá csinálni. Ez úgyis kevés talán. szórjam bele. Szórd bele, az a legjobb. Krisztián nem videózza, hogy kávét csinálnak, mert innen kiutálnak, hogyha megtudják. Inkább csapold a kőolajat. Ne, Sarok. Bizonyíték van róla. Ó, bassz meg. Incsiklandozó. Kicsit megmikrozzuk és már ott ott velünk ahol kell. Igen, paradicsom. Ez egy ilyen SBKV sarokbagjas. Sátán, amikor föl kell reggel és elindul 3 tömeggyilkosságon. Hát Zoli ezt meglátja, hogy kiírtja őket, mert annyira Ki fogja írtani? így veszélyesek így a címére. Ez nagyon rossz. Úristen. Szerintem ez már kész. Szerintem ez már kész. Megveszed.